Most hallgassák meg, Bán Tibor, a Magasság szólítása című versét. Szól a harang. Figyelmezzetek, süket barátaim! Elveszítettük az ösvényt, mely összeköt nappalt s éjszakát, csontot, lombot, gyökeret virággal, összeköti kezdetünket a véggel. Térdeljetek le, kövek, mikor a mennydörgés királya közelek. Kételkedésünk trónja gyökerét rágja. De milyen király az ember? Királysága a seholban, a sohában, a nincsben, az áldozati füstben, ahol a csillagok arany ezüst porszemek, mint a trombitákból kiszakadt trombiták, kimondhatatlan hangok. Ne keres új irányt, ne keres felmentést, aranyból öntött arcodat, bálványozott énedet tagad meg, vald be gőgödet, vald be szomorúságot, szállj fel a széllel, porszem a naphoz, szállj fel a mélyeidben világítóhoz. Ez a végső pillanat. Milyen bizonyság kell még, ha mindez nem elég? Micsoda jelenés, hol a szó kevés? Te a borrá változtatott vizet is kiköpnéd, s a gályapad nyikorgásában se hallanád meg a szárny csattogást. Hogyan is hallhatnád? Te viasszal betömött fő, te önmagad tömlöcébe zárt, hogyan is hallanád? Szabadíts ki előbb magadat éveid romjai alól, siess! Keress magadnak új szívet. Szállj magadba. Minden nap az utolsó.